Na sziasztok, itt vagyunk a déli körvasútnál. És lehet, hogy ezért nem jár egyébként a villamos, mert nézzétek csak. Itt az új hídszerkezet a Fehérvárin, és lehet, hogy most emelik be a helyére. Nem, a hídbeemelés az nem most lesz, most csak előkészülnek rá, szóval holnap 10 órától. Így megtudtam. Hát én sajnos nem tudok rá kijönni, de hogyha még ma kimegy a videó, akkor még lehet, hogy nem késő. És akkor valaki megörökít, egyébként itt az ideiglenes tartóoszlopok még mindig megvannak, és akkor most amiért jöttem, a déli körvasút helyzetjelentő videó, de most nem csak vonattal megyek végig, hanem hát ezen az oldalon sok értelme szerintem nem lesz, de a másik oldalon majd még végig megyek, és megnézzük, hogy haladtak. Hát ez valószínűleg itt ragadt. Az Albert-falva kitérőig jár a villamos, meg a Móricz Zsigmond körtrig, és ez itt ragadt a kettő között. Oda. Déli körvasút innen a másik oldalról. Ja, a hídszerkezet már ott van, és holnap fogják délelőtt beemelni. Hát a pótlóbuszok még mindig közlekednek, ott megy el épp egy 17-es, és a Szelémi úton már korábban behúzták a hidat. Most szerintem én most inkább a másik oldalt fogok menni bubival, mert a látványos dolgok azok szerintem ott vannak azon az oldalon. Úgyhogy valamelyikkel ezek közül megyek. És a Moha utcai átjáró. Hát ez már szerkezetkész, sőt itt már munkavégzés sincsen a falon belül, mert itt már elkészült a támfal, és fel is van töltve. Hát itt ennyi látszik belőle. És még arra lesz még egy átjáró, illetve még valahol az Előbe utca környékén is épült egy. És itt a másik aluljáró, ami már szintén szerkezetkész. És a támfal innen. Hát túl sok látévaló, mondom, errefele nincsen, mert a támfal elkészült, fel is van töltve, hát ide még a zajvédőfal megy majd a tetejére, de eddig fog tartani. Egy szakaszon meg zajvédő búra is lesz, ami így az egész pályatestet ugye végig beburkolja. Egyes helyeken már a tartópillérei is megvannak. És hát arra tovább van a Tétényi úti híd. És akkor a Tétényi híd, itt mellette már épül az új hídszerkezet. Hát itt valószínűleg majd, ahogy látjátok, az új pillér is megépült, hogy először megépül ez a szerkezet, és aztán utána majd áthúzzák a régi helyére, és a régi hidat bontják, és majd épül még egy ugyanilyen kétvágányos hídszerkezet. És itt már mondhatni, teljesen készen van, itt már csak depóznak. Ugye itt egy szakaszon már csak azért nincsen földdel feltöltve, mert azt használták rámpaként az ide felhajtó járművek, de már lassan erre se lesz szükség, mert itt végeznek teljesen. És akkor a másik oldalról, ott épül arrafele az új híd, túloldalt is megvannak az új pillérek, és a körvasútnak emelésze. Túloldalt is már megvan a rámpa, ahol föl lehet járni. Hát ott már félig kész állapotban ott van a hídszerkezet is. Itt a híd. Éppen megy át rajta egy föld, valószínűleg G43. A túloldal semmi látványos nincsen, viszont arra fogok visszamenni, úgyhogy azt is megnézem. De majd egy másik bubival. A Mohai útnál. Az aluljáró, hát ez már bőven szerkezetkész volt már szerintem tavaly is. Nyilván az építkezés végéig nem fogják megnyitni. Viszont erről az oldalról olyan nagyon látványos dolog nem volt. Ja, lepucolták még tavaly a gasztalésűről, de azóta már elkezdett visszanőni. Hát így gyakorlatilag, ha nem lennének itt ezek a korlátok, akkor meg nem mondanánk szerintem, hogy itt valami zajlik a déli körvasúton, hogyha mondjuk egy 2 vagy 3 évvel ezelőtti képet megnézünk. Csak az, hogy egy kicsit kevesebb a gaz. Na közben meg jön egy tehervonat.
És itt fog épülni a zajvédő búda. Néhány pillére már megvan. És jön egy railjet. És a másik oldalt pedig ott van a Szerémi úti híd. Na, azt kicsit közelebbről megnézem. Szerémi úti híd, alulnézetből. Az idéglenes tartóoszlopok még mindig ott vannak. Itt ugye sávkorlátozás is van. Pont amiatt, hogy itt az építkezés tudja haladni. És akkor a másik oldalt. Itt van egy szakasz, ahol még nincs meg teljesen a támfal, de szerintem itt is azért, mert itt lesz a másik átjáró. De itt ezen a rövid szakaszon nincs még meg a támfal. Itt van még egy aluljáró. Hát, szádfalakkal ugyan el van zárva, de szerintem szerkezetkész. Már ennél többet nem lehet róla látni, és akkor ez lesz az Erőmű utca ezek szerint, mert ott volt a térképen még egy átjárási lehetőség. És amit a túloldalt már láttunk, a zajvédő búrának a tartókonzoljait. És akkor a másik oldalról. Szerémi út, itt van a híd, és ott van a zajvédő búrának a tartókonzolja. Hát ennél közelebbről nem tudom megmutatni. Hát ennyi látszik innen. Szerintem bemegyek a keletibe, és majd onnan próbálom meg vonatból déli körvasutat, már napállás az úgy lesz jó. Úgyhogy egyenlőre visszatekerek a Fehérvári útig, vagy a Móri Zsigmond körtérig, aztán majd bemetrózok a keletibe. Szóval lehárral megpróbálom, mert mérsékelten csúvás az ablak, kb. 10 perc múlva indulunk. Immár vonatból. A 150-es kiágazás. Az már Soroksári útig készen van, Madzavostól mindenestől. Azon itt van mellettünk. És akkor itt jobb oldalt az építkezés, itt már elkezdték feltölteni. Itt az új nyomvonalat is. És közvágóhíd megállóhely. Elkészültek az új pillérek, itt van az új támfal, és itt már végig feltöltve. És most jól le is lassítottunk, úgyhogy rendesen meg tudjuk nézni. Igen, itt a szádfalak még mindig ugyanott, közvágóhíd közben. A másik oldalt még csak építik a pillért, itt ezen a részen. És itt viszont már a támfal szintén megvan, de még a feltöltést nem kezdték el. És mindjárt jönnek a hidak. Ugye innestől már 3 vágány lesz. Sőt, itt meg is van a 3 vágány. Itt a 3 híddal. Csak egyelőre itt a legszélső vég, és a semmiből semmi nem vezet. És akkor mindjárt bal oldalt látjuk. Az épülő nádort kell megállót. Állnak már az új felső vezetéktartó oszlopok. És itt is már a feltöltés, az halad. Itt megvannak az új pillérek. És az épülő nádorkert megálló. Jobb oldal pedig az új MÁV csoport székház,
ami ugye szintén épül. Itt az egyik új híd már beemelve, és ott jobb oldalt a hátsó, mert ez lesz a végleges formája. Tehát lassan így szerkezetileg elkészül. És a szerélyi útot is elhagytuk. Ugye, amit itt láttunk is, van a töltés mellől. Itt van egy szakasz, ahol még nem töltötték fel, és holnap ezt a hidat fogják beemelni a helyére. És innestől már végig megvan a feltöltés, viszont jobb oldalt igazából semmi nem történt, de legalábbis semmi látványos. És hát nyilván a most meglévő két híd is majd át lesz építve, és valószínűleg ugyanilyen szerkezetű, ilyen íves hidak lesznek. Csak hát nyilván meg kell várni, ameddig ugye legalább egy új vágány elkészül, hogy arra át lehessen a forgalmat terelni. Itt még az új oszlopok se állnak, ezek a zöld színűek, ezek még a régiek, valószínűleg itt is ilyen horganizottak lesznek. És itt vagyunk mindjárt a Tétényi úti hídnál. Na, ott már van egy organizott oszlop, igen, most érünk át a hídhoz. Itt bal oldalt majd láthatjuk az épülőt. Ugye ezt itt helybe fogják összeszerelni, és majd tolják be a helyére. A jobb oldalt is látszik, hogy már a feltöltésre haladnak. És itt korábban is volt 3 vágány, tehát el fog itt férni 4, és itt csak egy picit kellett szélesíteni a töltést. Még nagyjából már látszik, hogy ez hogy mint lesz. Ott egy szakaszon még nincs meg a támfal, csak a vasalásnál tartanak. És itt pedig a tejipari kihúzó maradványa. És itt sem lesz szerintem semmi változás. Hát mert innen érkezik Kelenföld. A váltókörzethez még nem nyúltak, de közben Kelenföldre megérkeztünk. És akkor itt akkor én le is szállok, és a videónak ennyi is volt. És akkor déli körvasút, helyzetjelentő videó 3 héttel az előző után. Most nem csak a vonatból filmeztem, hanem mellette a töltésen is, és most kamerával, nem telefonnal, úgyhogy de igyekszem ezt még ma este felrakni. Támogatási lehetőség ott vannak a leírásban. Ha tetszett a videó, akkor lehet lájkolni, lehet feliratkozni, ha még nem tettétek meg. Bizony, mert tegnap óta már 5-en feliratkoztak, és már 9960-at átléptük, úgyhogy haladunk szépen. Előbb-utóbb meg lesz a 10 000. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok!